Figyelj, 30 fölött ne tegyél fel hülye kérdéseket egy randin. Mi a horoszkópod, mi a kedvenc kajád, hol szeretsz vásárolni? Az ég egyadta világon ebből semmit nem fogsz megtudni. Természetesen tisztába kell lenned azzal, hogy te miért mentél oda arra a találkozóra. Látjátok, megint itt van a miérted. Mit szeretnél attól a férfitől vagy attól a nőtől? Ha komolyabb szándékaid vannak, akkor kérdezz ilyeneket. Mit dolgozol? Ezt nem a pénz miatt kérdezzük, jó? Most jöhetnek a férfiak, hogy ja, persze, azért már... Nem. Hanem, hogy dolgozol-e egyáltalán? Érted? Milyen terveid vannak? Milyen céljaid vannak? Hol látod magad 5 év múlva? Milyen kapcsolatod van a szüleiddel? Ugye? Te mit keresel egy kapcsolatban? Szeretnél megházasodni? Tervezed azt, hogy majd valamikor egyszer szeretnél gyereket? Ahhoz, hogy ne használjanak ki, ahhoz, hogy ne szórakozzanak veled, ki kell derülnie, hogy ez az ember megéri az idődet, az energiádat. Tudnod kell, hogy te ki vagy, hogy te mit akarsz, és hogy szeretnéd, hogy bánjanak veled. Ha határozott vagy, és pontosan tudod, hogy mit akarsz, akkor az csak a gyenge férfiakat fogja elijeszteni. Bocsánat, ez így van. Azért, mert valaki magabiztos, az nem azt jelenti, hogy férfias, és hogy átvette a férfi szerepet. Ezt azok mondják, akik szeretnék irányítani a nőket, csak ugye így nem lehet. Bocsánat. Nincs olyan emberrel dolgunk, akinek nincsenek tervei, és fogalma nincs, hogy mit akar. Teljesen rendben van az, hogy nem mindenki akarja ugyanazt, nem mindenki van ugyanabban az életszakaszban. Totál rendben van. De engedjük meg neki, hogy mehessen, és csinálja ezt valahol máshol.